segíts, édes Istenem! Isten fia, jó napot, jó napot! Nem vagyunk mi fénypapok, úgy hallottuk, megszülettél, szegények királya lettél, lenéztünk hát kicsit hozzád, üdvösségünk égi ország. Gáspárolnék a féle, földi király személyen. Adjon Isten megváltó, megváltó. Jöttünk bele országból. Fölkolbászunk minden vagyok, fényes csizmánk is megnagyog. Hoztunk aranyat, hatmarékkal, többnyét egész vasfazékkal. Én vagyok a boldogság, aki szeret Jack király. Pirul, pirul, Mária, Mária. Boldogságos kismama, hulló könnyes záporánál, alig látta Jézuskáját, a sok pásztor, mint muzsikát, meg is kéne szoktatni már. Kedves várom királyom, jó éjszakát kívánok! Ezeket a perceket nem felejtjük. Elraktározunk, és életünknek valamiféleképpen kincseié válnak. Az egész emberiség történelmének is megvannak a maga kiváltságos pillanatai, megvannak a maga kegyelmi percei. Azok az események, amelyeket ünneplünk, akár itt most jó este, a kegyelem, az üdvösség történet, a kiváltságos pillanat. Isten megtehette volna, hogy amikor Ádám és Éva a bűnt elkövetik, azt mondják, tudtátok, hogy nem szabad, mégis megtettétek, csalódtam bennetek, legyen vége. Az Isten örömhírt hirdet, majd eljön a szabadító. És eltelnek nemzedékek hosszú sora, és Isten újra azt kell, hogy lássa, hogy az ember fölött eluralkodott a bűn. A vízözött küldi a bűnös emberiségre, de nem a végső pusztulást, mert a kiengedett galamb Noé márkájával, olajával a csőrébe érkezik vissza, és megjelenik az égen a szivárvány, a remény jelen, soha többet nem lesz vízözön, amely elvesztítse az emberiséget. Az emberek élik az életüket a maguk módján, de mindig van egy szent rész, amely figyel az élet értelmére, figyel az Isten szavára,
hogyan kell élnem, mi a célja az életemnek, merre tart az én életem. Ez a rész várta, hogy küldje el Isten a megváltót, azt a megváltót, akit a paradicsom kapujában megígért, azt a megváltót, akiről szólt az olaján, a szivárvány, Istennek minden ígérete, a próféták jövendőlése, az emberek reménye, a hitből élő emberek szíve vágya. Mindez karácsony éjjelén vált volna. Akkor, amikor Isten szeretetéből Betlehemben, egy elhagyott barlangistámokban, szegénységben, nincstelenségben inkább, kitaszítottságban, sötétben és magára maradottságban megszületett Isten fia. Egy lett közülünk, olyan, mint bárki gyermeke, mindenben hasonló lett hozzánk, egyedül a bűnt kivéve. Ez a gyermek, akit aztán megcsodáltak a pásztorok, a három királyok, akik körülvettek az angyalok seregei, ez a gyermek megtanított bennünket élni. Nem úgy természetes módon indulatainknak, akaratunknak, vágyainknak kiszolgáltatva önmagunkat, hanem élni. Hogy teremtő Istenünktől kapott célunkat kövessük és elérjük. És azóta, hogy ő közénk lépett, hogy elhozta hozzánk az Isten szeretetét, hogy közöttünk élve magára vette a mi bűneinket, és odaadta az életét értünk, azóta rajtunk múlik. Mit kezdek ezzel az élettel? Élek magamnak, mint éltek sokan régen is, hogy élek a kapott kinyilatkoztatáshoz igazodva, ahogy éltek régen sokan, és ahogy élnek ma is sokan. Egyszerűen. Aki Istenre figyel, az találkozik az Istennel. És Istennél békét és örömet, erőt és reményt, kegyelmet talál. Erre a békére és örömre, reményre és kegyelemre mindnyájunknak szükségünk van. Enélkül küzdhetünk az életben, de pont azt nem találjuk meg, amit annyira keresünk. És ha megtaláltuk, azt is meg kell értenünk. Hogy a gyermek érkezésének a célja, hogy ezt a megtalált kincset, amit tőle kapunk, igazi karácsonyi ajándék. Ezt a kincset továbbadjuk. Minél több emberrel megosztjuk, minél több embernek az életében ezt a békét és reményt, szeretetet és kegyelmet sugározzuk. Hogy ne csak a mi életünk legyen szép és áldott, hanem legyen szép és áldott általunk is a körülöttünk élő emberek élete. Nem könnyű, nyilván nem könnyű ez. Mert az emberben ott van az önzés sebe, mert valahogy, mintha a világ is másra serkentene bennünket, más példákat mutatnak nekünk, de megtalálhatjuk az igazság útját. Megtalálhatjuk az életet,
amelyben a gyermek életéhez kapcsolódhatunk, és akkor megtapasztaljuk, mennyire igaz, nem csak úgy általában az emberiség történelmében, hanem az én kis életemben is mennyire igaz, hogy dicsőség a magasságban Istennek, és békesség a földön az embereknek. Adja az Úr, hogy békességes életünkkel Isten dicsőségét és az emberek örömét szolgáljuk.